Érzelmi intelligencia, percek, 5. Sziasztok, Szabó Ilona Ica vagyok, pszichkommunikációs vezető tréner és a Virtuális Szia Akadémia megalapítója. Ezelőtt 15, vagy még ettől is több évvel ezelőtt részt vettem egy meditáción, bőségmeditáción. Brandon Weiss, aki a Belső utazás című könyvet írta, annak volt ez a meditációja, és egy nagy csapat gyűlt össze. Ott egy olyan mondatot kántáltunk, hogy mit akar az univerzum általunk kifejezni, ezáltal a csoda által, az eszközeim, stb. Által, és képzeljétek el, hogy ahogy ezt kántáltuk, valahogy egyre magasabb érzelmi szintre kerültünk, és egyszer csak ilyen forrás közeli állapotot éltem meg, majdnem kiteljesedtem, de éppen még nem, hogy ne legyek egy mindennel, hogy meglássam azt, amit az univerzum üzenni akart nekem. Egyszer csak az univerzumban találtam magam, és láttam a tejútrendszert, és ott csodálkoztam, illetve gyönyörködtem benne, hogy milyen gyönyörű, míg nem közelebb értem hozzá, és akkor az univerzum megmutatta, hogy ez nem a tejút, hanem összecsomósodások az univerzumban, és millió-millió szám volt, és akkor megértettem, hogy ez azt mutatja, hogy ami a Földön konfliktusok vannak, azok az égben is, az univerzumban is megmutatkoznak, hiszen mondják, ami kötve van a Földön, kötve van az égben is, ami oldva van a Földön, oldva van az égben is. És ekkor jött a gondolat, hogy biztos az univerzum azt kéri tőlem, hogy tovább segítsek az embereknek abban, hogy a konfliktusaikat oldják, hiszen ami oldva van a Földön, oldva van az égben is. És ekkor azon gondolkodtam, hogy miért mutogatja ezt nekem az univerzum, úgyis ezt csinálom. És akkor rájöttem, hogy biztos, mivel ez rengeteg, millió-millió számú összesűrűsödés, ezért úgy gondoltam, hogy akkor biztos az a feladat, hogy tömegekhez kell eljuttatnom. És ekkor megfogalmazódott bennem, hogy írok egy könyvet arról a gyakorlatomról, ami azt a konfliktust dolgozza fel, ami legtöbbet ér bennünket, de még nem egy bonyolult gyakorlat. És ekkor gondoltam, hogy a kritika kitisztázásról fogok egy könyvet írni. És el is kezdtem, és akkor itt elmondom, hogy mi a kritika. A kritika az, amikor valaki olyat mond nekünk, vagy tesz, amire abszolút nem számítottunk, és ezzel általában önbizalomvesztés is jár. Néha meg is szégyenülünk, néha tehetetlennek érezzük magunkat, és néha még fájdalom is jár hozzá. Ha erős ez a kritika, akkor dühösek is leszünk, de most azt én félretenném, mert a dühvel kapcsolatban, ha dühösek vagyunk, bármilyen érzelem is van, akkor a dűfeloldó gyakorlatot kell elvégezni. Tehát amiket elmondtam, ha van egy kis fájdalom, van egy picike kis csalódottság, picike kis szomorúság, picike kis tehetetlenség, picike kis fájdalom, és ez okozza az önbizalomvesztést, hogy minket megkritizáltak, tulajdonképpen leselejteztek, akkor ezt a gyakorlatot érdemes elvégezni. Ha elvégzed ezt a gyakorlatot, kérdésről kérdésre mész, és egyszerűen ilyen brum, hirtelen feloldódik, és ami addig energia negatív volt, az átfordul egy pozitív energiává, mert abban a pillanatban, mielőtt átfordul, történik egy megértés. Megértem azt, hogy miért lettem megkritizálva, és hol van nekem az, ami a jogosság. Tehát itt nagyon fontos, hogy általában fáj nekünk, hiszen jogos sok esetben, bár azt mondják, hogy aki megkritizál bennünket, 80% róla szól, 20% pedig rólunk szól. De ez a 20% ez nagyon tud fájni, és a klienseim azt szokták mondani, miután elvégzik ezt a gyakorlatot, hogy fülig ér a szájuk, hogy megértették, hogy mi az üzenet, és hogy sejtszinten beléjük éget, hogy többet nem fogják azt úgy csinálni, nem fognak úgy végezni feladatokat, vagy egészen másként fognak hozzáállni helyzetekhez, hogy beléjük ég. És ilyenkor van egy óriási örömérzése az embernek, hogy soha többet nem fog így járni. Ez egy jövőre nézve egy nagyon szép jövőképet tud mutatni nekünk. És ehhez csatlakozik egy nagyon érdekes dolog, hogy aki megkritizált bennünket,
ugye nem oldjuk fel, akkor mi történik? Ha véletlen megyek az utcán, és azt látom, hogy jön velem szembe, akkor át fogok menni a másik oldalra, sőt, a kezembe veszem a telefont, elfordulok, hogy még ne is kelljen vele szemkontaktálni. De amikor elvégzem ezt a gyakorlatot, felszabadul az energia, tulajdonképpen hálát érzek a másik iránt, és ez nem az, hogy hálát kellene érezni, hanem megszületik bennem a hála, és alig vágyok, alig várom, hogy találkozhassak ezzel az illetővel. Igaz, hogy most még ezt elég nehéz elképzelni, és ha én is hallgatnám ezt a videót, és nem tudnám, hogy miről beszélek, akkor azt mondanám, hogy ez ezért furcsán hangzik, vagy nem annyira hihető. Amikor írtam a könyvet, volt néhány kliensem, akikre emlékeztem, hogy levezettem nekik ezt a gyakorlatot, felhívtam őket, és megkérdeztem, hogy milyen változás történt az életükben. Mindenki kivétel nélkül emlékezett a gyakorlatra, emlékezett arra, hogy milyen jó dolgok történtek vele, annak a felismerésére, hogy ők, tehát hogy felismerték, hogy mit tegyenek másként. Nekem is volt ilyen, nem egy, és nagyon jó eredményeim vannak. Gyorsan elmondok egyet, például volt egy tréningem, érzelmi intelligencia és erőszakmentes kommunikációs tréning, volt délelőtti és volt délutáni csapat. A délelőtti 8 hetes volt, és a fél időnél egy hölgy felhívott engem, hogy szia Ica, holnap délelőtt lenne a tréning, és ne haragudj, lehet-e, hogy nem megyek most, majd esetleg ősszel pótolom, mert annyira sok nekem ez az anyag, én ezt nem bírom, ez nagyon sok. Itt nem lehetne ezt, hogy jó, persze, hogy ne. Ezt én nem vettem kritikának, úgy éreztem, hogy neki ez sok, rendben van. Igen, ám csak jött a délután, ugyanazt az anyagot adtam le, és az első sorban volt egy hölgy, aki dobogott a lábával, meg ideges volt, és próbáltam nem észrevenni, hogy a többieket ne zavarjuk, mert voltunk vagy 30-an, és akkor szünetben, mondom, majd megbeszélem vele, hogy mi a problémája. De nem kellett megvárnom, oda jött hozzám, és mondta, hogy Ica, én nem bírom ezt a tötymögést, ettől én ideges vagyok, és akkor... És na, ezt kritikaként éltem meg. El is ment a hölgy, és mondta, hogy ez neki nem kell. Na, és akkor képzeljétek el, alig vártam, hogy hazajöjjek, és megcsináltam rá a gyakorlatot, megnéztem, hogy esett ez nekem, hogy azt mondta, hogy ez tötymörgés, hogy milyen negatív érzelmek voltak, megnéztem, hogy milyen fontosságomat sértett. Na, ezek után már rá tudtam ő rá is nézni, mert ugye első, hogy magamnak empátiát adok, ránéztem, hogy mi van vele, hát ő türelmetlen volt, ő többet várt, ő neki fontos lett volna a haladás, és nem. És ekkor van egy olyan kérdés, hogy mivel tudná ő segíteni azt, hogy én jól érezzem magam, hát akkor az volt bennem, hogy hát azzal, hogy oda jönni és megmondaná, hogy egyébként sok feszültség volt benne, és egyébként ez nem nekem szólt, problémái voltak itt-ott, amott, és akkor én megnyugodnék, hogy nem velem van a probléma. És akkor ezek után van egy olyan kérdés, hogy és te mit tehetnél azért, hogy ő jobban érezze magát? Na hát, mivel tudtam, hogy amúgy sem fogok vele találkozni, globálisan megpróbáltam erről gondolkodni, és akkor felismertem, ami egyébként tény, de ilyenkor jut az embernek az agyába, hogy igen, van, aki lassabban halad, van, aki gyorsabban, van, aki közepesen. Úgyhogy onnantól kezdve mindig úgy csináltam a páros gyakorlatokat, hogy vittem magammal plusz anyagot, és hogyha valaki hamarabb elvégzett egy gyakorlatot, akkor adtam nekik pótgyakorlatot, és azóta ez beépült, és azt a visszajelzést szoktam kapni az emberektől, hogy én milyen profi vagyok. Látod? Hát hogy ne lennék hálás ennek a hölgynek, hogy engem megkritizált? Akkor ott nagyon rosszul esett nekem, de egy életre szóló beépülés lett. És ez csak egy, de nekem volt már számtalan, nem a tréningjeim kapcsán, magánéletemben is, elvégeztem, és azóta ez feldolgozódott, ez nincs ott sérelemként, megoldódott az egész. Szóval, hogyha szeretnéd te is ezt kipróbálni,
akkor meg tudod rendelni a könyvemet, postázni tudom, de ha nem akarsz addig várni, meg nem szereted a könyvet forgatni, vagy már sok van, akkor e-book formájában is meg tudod rendelni, és most készítettem hozzá vagy összeraktam hozzá egy 15.200 forint értékű további online anyagot, amivel pedig az érzelmi intelligenciádat tudod tovább fejleszteni. Úgyhogy ha érdekel, akkor itt a videó alatt a linken meg tudod rendelni. Nagyon örülök, hogy velem tartottál, ez most egy picit hosszabb volt, ez az érzelmi intelligencia percek 5 volt. Köszönöm szépen, hogy velem tartottál, csodálatos napot kívánok, szia!